szar a forma, erre még jön rá 5 kiló. Tessék? Erre még följön egy 3 kiló. Igen. Versenyig. Azt hogy csinálod? Föltöltök. És nem eszek semmi szénhidrátot, és ahogy elkezdek szénhidrátot venni, föltöltözhetek a fitness. És a verseny előtt hogy durrantod be magad? Van ilyen gumikötelem. Akkor ott a biceps, oldalemberés. Hasadott lábaidat, ilyesmit? Hát a lábad azt nem kell, meg a hasad sem. Nem kell. És én ilyen sötét olajjal bekened magad ilyenkor? Vagy magad. Ekkor lecipőljük a kamerát. Tessék? Nagyon szép. Eszméletlen, ami itt van! Eszméletlen komoly! Ezt élőben látni, gyerekek! Baszok durva! Ladies and gentlemen, distinguished guests and athletes from around the world, it's been truly wonderful having you with us tonight. Let us make the World Games 2009 Kaohsiung an unforgettable memory. Thank you very much. Good luck and good health. 今晚开幕盛会，希望各位观众带上 gyerekek, 满 ez 满 volt 的 a 感动 megnyitó. 回去。在接下来的10天的赛事当中，希望您和您的亲友带着满心的热情，共同的为台湾以及世界各地前来的选手加油，为他们喝彩。